Üdv mindenkinek! A mai alkalommal a 2007. októberi emelt szintű informatikai érettségi feladatsor programozás feladatát fogjuk megoldani, méghozzá Python nyelven. A feladat, amely egyébként foci névre hallgat, Perecváros sportéletébe enged bepillantást. Ebben a városban nagyon rendes fiatalok élnek, akik szeretnek fotbalozni, és nagypályás labdarúgó bajnokságot is szerveznek az ő számukra. Sajnos a tavaszi szezonnak az eredményei elvesztek, és most próbálják ezeket az eredményeket a jegyzőkönyvekből rekonstruálni. Eddig odáig jutottak el, hogy összeállítottak egy match.txt fájlt, amely nyers formában tartalmazza az összes tavaszi meccs adatát. A mi feladatunk az lesz, hogy ezt a txt fájlt feldolgozzuk, egy kicsit barátságosabb formátumra hozzuk, tehát jelenítsük meg az eredményeket, itt majd egy bizonyos fordulónak az összes eredményét meg kell például jelenítenünk ilyen formátumban. De persze számításokat is kell majd végeznünk, például kiszámolni, hogy egy adott csapat hány gólt lőtt és hány gólt kapott összesen a tavaszi szezon folyamán. Jó, mit csináltam eddig? Hát egyrészt kinyitottam a feladatot a kedvenc PDF olvasómmal, azután kinyitottam a Python idle alkalmazását, itt megnyílt a shell felület, onnan egy Ctrl+N-nel kinyitottam egy szerkesztő felületet és egy szerkesztő ablakot, ebben az ablakban fogom megírni a programomat. Jó, szerintem minden adott a feladat megoldásához, lássunk is hozzá. Először is megnézem, hogy milyen néven kell mentenem a programomat. A feladat azt kéri, hogy foci néven mentsük a programfájlt. Tehát Ctrl+S, és akkor itt nézd meg, hogy én az asztalon hoztam létre két mappát, egy megoldás és egy forrás mappát. Lehet, hogy ez nálad majd persze máshogy lesz, de én itt a megoldás mappába akkor elmentem foci néven a fájlt. Szuper! Az első feladat azt kéri, hogy dolgozzuk fel a match.txt állományban található adatokat, hiszen ennek a segítségével kell majd megoldanunk a következő feladatokat. Jó, hát akkor nem tudjuk elkerülni, hogy megvizsgáljuk, hogy milyen adatokkal állunk szembe, és kitaláljuk, hogy hogyan érdemes ezt nekünk a programunkban tárolni. Nyissuk meg azért itt leírja a feladat, hogy milyen struktúrát várhatunk, de azért nyissuk is meg a txt fájlt, hogy a saját szemünkkel lássuk. Ha már itt járok, én egyből azt meg is csinálom, hogy a forrás mappából átmásolom a szöveges fájlt a megoldás mappámba, hogy sokkal egyszerűbb lesz majd elérnem, amikor olvasnom kell a programból. Másrészt így csinálok kvázi egy biztonsági másolatot is erről a forrásfájlról, hogyha valami történik vele itt a program futása közben véletlenül, akkor mindig meglegyen a forrás mappámban az eredeti fájl. Jó, tehát kimásoltam a megoldás mappába a programon mellé a match fájlt, nyissuk meg. Nem hazudott a feladat, tényleg úgy tűnik, hogy jó sok meccsnek az adatai szerepelnek benne. Kivéve az első sort, ahol pedig egy szám szerepel, hogy hány mérkőzés adatát láthatjuk. Jó, mit tudunk egy-egy mérkőzésről? Azt tudjuk, hogy hanyadik fordulóban játszották, ez az első szám. Utána szóköz, majd a hazai csapat végeredményét láthatjuk, tehát itt az agarak egy gólt lőttek, aztán a vendégcsapatnak a végeredményét láthatjuk, tehát az óvatosok lőttek kettőt, tehát tulajdonképpen az óvatosok nyertek 2-1-re az agarakkal szemben. Aztán a következő szám a félidei eredménye az agaraknak, tehát a hazai csapatnak, a következő szám a vendégcsapat félidei eredménye, majd a hazai csapat neve, végül a vendégcsapat neve. Hogyan érdemes nekem ezeket az adatokat tárolnom?
Ahelyett, hogy külön változókban tárolom az egyes meccseknek az adatait, érdemes majd úgy feldolgoznom ezt a fájlt, hogy egy darab listában kapjam meg az összes meccs adatát. Én itt például meccsek nevezetű listát veszek föl, és azt szeretném, hogyha ennek a meccsek listának az elemei egy-egy meccs lenne, azaz a meccshez tartozó adatok. Miért jó ez? Azért, mert hogyha listában tárolom a meccseknek az adatait, akkor egy for ciklussal nagyon könnyen végig tudok menni ennek a listának az összes elemén, vagyis az összes meccset tudom elemezni valamilyen szempontból majd a feladatok során. Például, ha csak ki akarom iratni a meccshez tartozó adatokat, akkor ezt ilyen, az összes meccshez tartozó adatot, akkor ezt ilyen gyorsan két sorban meg tudom majd tenni. Azt látjuk azonban, hogy egy-egy meccsnek az adatai nem túl könnyen értelmezhetőek ilyen formában, hogyha egy egyszerű szövegként, egy stringként vannak tárolva. Tehát ezt egy-egy meccs adatát még érdemes lenne egy kicsit jobban feldolgozni. Például, hogyha én az összes meccsemnek csak azt az adatát szeretném kiírni, hogy melyik fordulóban játszották, akkor ezt valahogyan egyszerűen tudjam majd megoldani. Kétfajta módon is elindulhatunk. Az egyik, mi lenne, hogyha még a meccs is önmaga is egy listából állna, ahol az egyes lista elemek külön-külön az adatok, tehát azt mondjuk, hogy a meccs 1 az egy lista önmagában is, a lista nulladik indexű eleme a 14, aztán az 1, 2, 0, 2, aztán jön egy szöveg, az agarak, aztán jön még egy szöveg, az óvatosak. És akkor ilyen formában tudok hivatkozni, megcsinálom ezt még gyorsan a másik két meccsel is, és akkor ilyen formában tudok hivatkozni egy meccsen belül egy adott indexű elemre, tehát ha például csak a fordulót akarom kiíratni, akkor azt tudom mondani, hogy az adott meccsnek a nulladik indexű elemét írt ki, tehát menj végig a meccsek listáján, minden egyes meccsnél, ami szintén egy lista, írt ki a nulladik indexű elemet, ami a fordulóval lesz azonos. És akkor megkapom, hogy 14, 5, 0. Ha ezen az úton indulok el, akkor ugye arra lenne szükségem, hogy én nagyon jól megjegyezzem, vagy akár felvéssem magamnak, hogy melyik indexen milyen adat található egy meccsen belül, tehát akkor a nulladik ugye a forduló, és akkor az egyes indexen van a hazai végeredmény, stb. Stb. Ehelyett én azt javasolnám, hogy egy szótárban tároljuk a meccseknek az adatait, és akkor én választhatom meg a szótárhoz tartozó kulcsot, nem kell 0, 1, 2, 3, stb. Számokkal hivatkoznom rá, hanem mondhatom, hogy egy adott szótárban, tehát a meccs az egy szótár, mondjuk a meccs ez egy az egy szótár, és az adott szótárban a forduló kulcsszó alatt tárolom én azt az adatot, hogy 14, hiszen azt sokkal könnyebben meg tudom jegyezni, hogy a fordulóhoz tartozik a forduló, mint sem azt, hogy a nulladik indexen található. És akkor létrehozok olyan kulcsokat, amelyek magukért beszélnek, tehát a forduló lesz a 14, akkor én azt mondanám, hogy hazai vége kulcs legyen az 1, aztán vendég vége kulcs legyen a 2-es, aztán hazai fél 0, vendég fél az a 2-es, és akkor hazai, mondjuk csapat, legyen az agarak,
és vendég csapat legyen az óvatosak. Ugyanezt megcsinálom akkor még a másik két meccsel is gyorsan. Tehát a listák helyett szótárban tárolom majd az egyes meccsekhez tartozó adatokat, akkor, ha csak egy bizonyos adatra vagyok kíváncsi az adott meccsből, akkor egyszerűen a kulcs szavát tudom használni, és úgy tudok hivatkozni az adott adatra, tehát például, ha végigszaladok a meccsek listáján, akkor minden meccsnek a fordulóját ki tudom írni ilyen egyszerű, könnyen olvasható formába, de természetesen, hogyha más adatára leszek majd kíváncsi, akkor a hazai végét is ki tudom írni majd mindegyik meccsnek, vagy a hazai csapat nevét, és a többi, és a többi. És úgy nem kell megegyeznem majd, hogy melyik indexen milyen adat található. Tehát akkor az a célunk, hogy feldolgozzuk a meccsek txt fájlt úgy, hogy kapjunk egy darab listát meccsek néven, a listában legyen benne minden meccs, egy-egy meccs az egy szótár legyen, és a szótárnak kulcsszavaihoz tartozzanak a meccseknek az adatai. Jó, tehát akkor kitörlök mindent, kivéve egy ilyen meccses szótárat, hát ha kapura jön még később. Jó, tehát akkor azt szeretném, hogy a meccsek nevű változóba létrejön egy lista az összes meccsel. Ezt a feladat egy nevezetű függvényen belül fogom megoldani. Szeretem kiszervezni az egyes feladatokat külön függvényekbe, hogy jól áttekinthető maradjon a programom. Ha kénytelen leszek megírni akkor ezt a feladat egy nevű függvényt, ha használni akarom. Annyit már biztosan tudok róla, hogy szeretném, hogy egy listával térjen vissza, hogy ez a meccsek nevezetű változó felvehesse a listát. Ezt a függvényen belül is meccseknek fogom hívni, az egyszerűség kedvéért, és nyilván a függvény elején pedig egyelőre üresen létre kell hoznom. Fájlt a szokásos módon olvasok, felveszek egy tetszőleges változót, és megnyitom a fájlt, a match.txt-t. Nem kell külön leírnom azt, hogy olvasni akarom, hiszen ez az alapértelmezett. Viszont zárjuk is be, mármint írjuk le, hogy bezárjuk, nehogy elfelejtsük a legvégén, és a kettő között akkor tudok dolgozni a fájllal. Úgy szoktam dolgozni a fájllal, hogy egy for ciklussal soronként végigmegyek a fájlon, vagyis a szöveges fájl minden egyes sora, hogy lefut ez a ciklus, belekerül a sor nevű változóba. Fel szeretném dolgozni az egyes sort. A legelső dolgom mindig az, hogy megtisztítsam a sort a sor végejeltől. Ilyenkor benne marad az a jel, ami új sort eredményez, ezt nem szeretném, hogy a szöveg része maradjon, ezért a strip metódussal tudom törölni a sor végére ezt a sor vége jelet. Jó, ha megtisztítottam a soromat, akkor marad kb. Ugye ennyi, hogy 11.02.02 agarak óvatosak. Nyugodtan kiprinteltem megnézni, hogy jó ez addig, amit csinálok. Úgy tűnik, hogy jó. Látjuk, hogy tényleg nem maradt ott sorvégejel, hiszen csak a print után automatikusan rakott sorvégejellel vannak elválasztva a sorok, nem 2 sor különbség van közöttük, hanem csak 1. Jó, tehát akkor most az a dolgom, hogy egy-egy ilyen stringet feldolgozzak, vagyis berakjam egy szótárba megfelelő kulcs alá az egyes adatokat, amik ebben a stringben vannak. Ha egy megadott karakterrel vannak határolva az adataim, mint például itt minden egyes adatom szóközzel van határolva, akkor a split metódussal nagyon könnyen egy listává tudom alakítani a szövegemet.
Tehát azt mondom, mondjuk hívjuk match listábannak ezt a listát, amit így kapok, tehát az adott sort, azt feldarabolom, megadhatom, hogy milyen karakter mentén darabolja fel ezt a sort, de a szóköz az alapértelmezett, tehát erre nincsen szükségem. És azután, ha most printelnénk ki, akkor láthatjuk, sikerült minden egyes adatot külön-külön egy listába feldolgozott. Ehhez felhasználtuk azt is, amit ír a szöveg, hogy a csapatok nevében nincsen szóköz. Ha lenne a csapatok nevében szóköz, tehát például dühös agarak lenne az egyik csapat a sima agarak helyett, akkor ezt a split metódust nem tudnánk ilyen könnyen használni, hiszen akkor felvágná a csapatnevet is két külön elemre, ami nekünk nem jó. De szerencsére most így a splittel nagyon könnyű dolgunk van, egy listába át tudjuk tenni a szöveges adatokat. Most, hogy egy listában vannak, ugye megint csábítónak tűnik akkor így ezen formán csak bepakolni a matchek listába, a match listában nevű változót, és akkor jól is vagyunk, de maradjunk ennél a szótáras megoldásnál, azért, hogy később megkönnyítsük a dolgunkat. Jó, tehát akkor én most létrehozok egy matchet, egy match szótárat, úgy, hogy a match listában az adott indexű elemére hivatkozok, tehát ami ebben a listában a nulladik, az lesz igazából a forduló, és így tovább. Nézzük meg, hogy sikerül-e akkor feldolgoznunk így a matcheket. Hopp, ugye hibát kapunk, azt mondja, hogy nincs olyan, hogy egyes indexű elem a match listában. Tehát itt, amikor a match listában egyet keressük, és azt a match hazai vége a match szótárban a hazai vége kulcs alá be akarjuk rakni, akkor hibába ütközünk, és akkor beugorhat nekünk, amiről kicsit elfeledkeztünk, hogy itt a szöveges fájlomnak a legelső sorában bizony csak egy darab szám szerepel, így amikor a split parancs feldolgozza, akkor egy egyelemű listába kerül be ez a 112-es szám. Ezt talán itt lent is láthatjuk, hogy igen, ő bizony bekerült egy listába, egy magaként, egy számként. Nekünk erre az első számra alapvetően semmi szükségünk nincsen, hiszen a függvényünk automatikusan fel fogja dolgozni a feladat egy függvényünk, végigmegy a fájlnak az összes során, tehát nem marad ki semmilyen match, anélkül, hogy tudnánk, hogy hány sorból áll ez a fájl, anélkül is az összes során végig tudunk menni. Tehát nekünk legjobb lenne, hogyha ezt az első sort úgy, ahogy van, hanyagolnánk. Ehhez tudnunk kell itt a cikluson belül is, hogy éppen hanyadik sornál járunk. Vagy azt csináljuk, hogy létrehozunk egy segédváltozót, amiben tároljuk mindig azt, hogy hol járunk, melyik sornál, mondjuk elkezdjük nullától, és minden egyes sor feldolgozásának a végén növeljük az i értékét eggyel, és akkor könnyen azt mondhatjuk, hogy csak akkor szeretnénk bármit is kezdeni az adott sorral, hogyha ez az i értéke ez nagyobb, mint nulla. Ha ez nem történik meg,
akkor nem szeretnénk semmit sem kezdeni az adott sorral, akkor csak növelni szeretném az i értékét egyen, hogy a következő sorral már tudjak majd dolgozni. Jó, és akkor ilyen formán látjuk, hogy nem kapunk hibát. Láthatod, hogy sikerült egy szótárba rendeznem az egyes meccshez tartozó adatokat, és a szótár kulcsai, általam megadott kulcsai alatt tárolom a meccseknek az adatait. Jó, ha sikerült, akkor minden egyes meccset felvennem egy szótárba, nincsen más dolgom, mint hogy a meccsek nevű listába azaz a meccsek nevű listához hozzáadom minden egyes meccsnek a szótárát. És ilyen módon, mire lefut a feladat egy függvényem, az összes meccset felvettem a meccsek nevezetű listába. Látjuk, hogy ez egy szép hosszú lista. A meccsek listán belül minden egyes meccshez egy szótár tartozik. Látjuk például, hogy itt van, vesszővel vannak elválasztva a lista elemei. Itt kezdődik egy szótár, ahol, és ideig tart, a szótáron belül az összes meccshez tartozó adat szerepel. Jó, akkor az első feladattal készen is vagyunk. A második feladatban be kell kérnünk a felhasználótól egy forduló számát, és ki kell írnunk a fordulóhoz tartozó összes mérkőzés eredményét. Megadják a formátumot, és soronként egy meccset kell feltüntetnünk. Ezt a feladat 2 nevezetű függvényen belül fogom megoldani. A feladat 2 nevű függvény nem tér vissza semmilyen értékkel, hanem képernyőre fog kiírni. Mivel képernyőre fog kiírni, ezért rögtön azzal is kezdem, hogy kiírom a feladatnak a sorszámát. 1-2 sortörés után. Mi lenne, hogyha itt is a végeredménnyel, a végével kezdenénk, tehát valami ilyesmit kell majd tudnia a programomnak kiírnia. Csak hát, ezeket az adatokat minden egyes meccsből ki kell majd nyernem. Úgyhogy be is helyettesítem őket. Ez lesz az 1-es, aztán 2-es, 3-as, 4-es, 5-ös. Oké, és akkor miket akarok behelyettesíteni a 0, 1, 2, 3, 4, 5 helyére. Hát az első helyre kell a hazai csapatnak a nevét. Én azt javaslom, hogy amikor majd keressük a megfelelő meccseket, akkor a jó meccseket szintén a korábban is használt meccsváltozóba rakjuk bele, és akkor a meccs szótárból kell kikeresnem majd itt a nullás helyére azt, hogy ki volt a hazai csapat. Aztán itt nyitok új sort, hogy jobban elférjünk. Aztán ki kell keresnünk azt, hogy ki volt a vendégcsapat.
Jó, tehát akkor ugye a hazai csapat játszik a vendégcsapattal, hazai végeredmény, vendégvégeredmény és zárójelben szerepel majd a hazai fél, tehát a hazai csapat félidős eredménye és a vendég félidős eredménye. Tehát ez a célom, hogy egy ilyen kiírást végezzek, méghozzá minden egyes meccs esetében, amely megfelel annak a feltételnek, hogy a fordulója, tehát amely fordulóban játszották a meccset, az megegyezik azzal, amit a felhasználó beírt. Én először még itt beírom magam a fordulónak a számát, mondjuk legyen ez a 3-as forduló, harmadik forduló, és akkor végig kell mennünk az összes meccsen, megnézni, hogy mely meccsekre igaz, hogy a harmadik fordulóba játszották, és akkor végrehajtani a printet ezen meccsek esetében. Nagyon könnyen végig tudunk menni a meccsek listáján, és azt kell figyelnünk, hogy az adott meccsnek a fordulója az ugyanannyi, mint amit a felhasználó beírt. Hogyha ez egyezik, akkor kell kiírnunk a fordulónak, a meccsnek az adatait. Jó, akkor ezt a printet 2-vel beljebb kéne vigyem. No, nem fog beljebb menni. Így. Nézzük meg, hogy jól csináltuk el a dolgot. Hát kiírja, hogy második feladat, az rendben is volna, de úgy tűnik, hogy egy forduló eredményét se, vagy egy meccs eredményét se látjuk. Hát felmerül a kérdés, hogy nem volt-e harmadik forduló itt a listában. Hát bizony van harmadik forduló, tehát akkor valami zűr van. Hát mi lehet a probléma? Ha megnézzük, akkor én itt a fordulót számként adtam meg, viszont a szöveges fájlból, amikor feldolgozzuk az adatokat, minden szövegként szerepel. Tehát egy 3-as szám soha nem lehet egyenlő egy bármilyen szöveggel, még hogyha a 3-as szöveg is van benne. Hogyha átállítanám úgy, hogy 3, akkor, és úgy futatnám le a programot, akkor látszik, hogy jól sikerült megírnom a programot, hiszen kaptam meccseket, erősek, lelkesek, stb. Stb. Itt nézzük meg például, igen, erősek, lelkesek, 3-0, 3-0. Tökéletes. Csinálhatnám azt is, hogy mivel a felhasználótól fogom bekérni ezt az adatot, aki szintén szövegként fogja ezt megadni, nem törődök ezzel, és azt mondom, hogy akkor azt úgyis szövegként fogja megadni, itt is szövegként szerepel, úgyhogy jó van. De én azt javaslom mégis, hogy amikor feldolgozzuk a match.txt fájlnak az adatait, akkor alakítsuk át a megfelelő típusba a számokat. Mert hogy később lehet, hogy dolgoznunk kell vele, például gólokat össze kell majd adnunk, azt csak úgy tudjuk majd összeadni, hogyha tényleg számként is szerepeltetjük. Tehát ami eredetileg szám volt, azt őrizzük meg számnak, és akkor nem fogunk ilyen hibákba belefutni. Tehát azt szeretném, hogy a programom úgy is működjön, hogy 3-ast írok be, tehát számként definiálom a forduló számát. Jó, nagyon egyszerű dolgom van, egyszerűen mielőtt én beviszem a szótár forduló bejegyzésébe, a forduló kulcs alá a szövegfájlból kinyert számot, átalakítom őt integerré, egészé. És ugyanezt meg kell még tennem akkor a góloknál, mind a végeredményeknél, mind a félidei eredményeknél, és a csapatok nevei azok pedig maradhatnak ugye érintetlenül, mert azok tényleg szövegek lesznek. Jó? Tehát, hogyha így futtatom le a kódomat, akkor is megtalálta ezeket a meccseket,
és hogyha szövegként adnám meg a forduló sorszámát, akkor ugyancsak nem találna semmit. Jó, de hát nem én adom meg ezt a sorszámot, hanem a felhasználótól kérem akkor be, tehát forduló száma, és figyelek arra, hogy ez még szöveg típusú lesz, string lesz, úgyhogy ezt is át kell alakítanom egészé. És akkor megkapom a harmadik fordulónak az eredményeit. Felmerülhet a kérdés persze, hogy mi van akkor, hogyha a felhasználó valamilyen rossz számot ír be, véletlenül leüti az űt is, mielőtt benyomja az entert, hogy ezt a programunk nem tudja kezelni, hiszen az űt nem tudja átalakítani 3-assá, de a feladat szövege szerint nekünk nem kell azzal foglalkoznunk, hogy a felhasználó milyen adatokat ír be, feltételezhetjük, hogy helyes és érvényes adatokat fog nekünk megadni. Jó, akkor a második feladattal készen is vagyunk. A harmadik feladatban azt kérik tőlünk, hogy listázzuk ki azokat a csapatokat, amelyeknek sikerült megfordítaniuk az állást a második félidőben, vagyis az első félidő végén még vesztésre álltak, de a meccset végül is ők nyerték meg. Itt felmerül a kérdés, hogy mi van akkor, ha például az agarak csapata többször is meg tudta fordítani az eredményt, akkor őket kétszer kell kiírni, vagy elég egyszer, vagy ez hogy van. Segít itt a 3-as feladatnak az utolsó mondata, mert azt írja, hogy a képernyőn a forduló sorszámát is fel kell tüntetni a győztes csapat neve mellett. Tehát ilyen esetben mondjuk az agarak a 3 és az 5-ös fordulóban is fordított, akkor a 3 meg az 5-ös fordulót is külön-külön ki kéne írni, azokat a meccseket. Ez azért fontos nekünk, mert így valójában nem a csapatokat keressük, akik meg tudták fordítani az állást, hanem a meccseket keressük, ahol előfordult az, hogy egy csapat megfordította az állást. Könnyebb dolgunk van így, hiszen a meccseken nagyon könnyen végig tudunk menni, a csapatokon nehezen tudunk végigmenni, mivel nincs egy olyan listánk, ahol a csapatok nevei fel vannak tüntetve, a meccseken viszont nagyon könnyen végig tudunk menni. Tehát jobb, hogyha úgy fogalmazzuk meg magunknak a kérdést, melyek azok a meccsek, ahol az egyik csapat fordítani tudott. Ha egy ilyen meccset találunk, akkor írjuk ki a forduló sorszámát és a győztes csapat nevét. Ha így fogalmazzuk át a 3-as feladatot, akkor látszik, hogy nagyon-nagyon hasonlít a 2-es feladatra, végig kell mennünk nyilván az összes meccsen. Ha egy meccsre igaz egy feltétel, akkor a meccsnek bizonyos adatait ki kell írni. Lényegileg a feladat 2-nek egy verziójával van dolgunk. A feladat 2-t ki is kommentelem, hogy ne zavarjon, amíg a feladat 3-mal foglalkozunk. És a feladat 3-at, mivel ennyire hasonlít a feladat 2-höz, én javaslom, hogy a feladat 2 mintájára hozzuk létre, magyarul kopizzuk a feladat 2-t, és feladat 3-ként nevezzük át. Itt a függvényt is, és a kiírást is nyilván. Fordulóra ennél a feladatnál nincsen szükségünk természetesen, és a printelni is majd valahogy mást kell, tehát ezeket mindenképpen leveszem. A meccseken viszont végig kell mennünk, és valamilyen feltételt is kell támasztanunk, egy kicsit más feltételt, mint itt támasztottunk. Ugye azt mondjuk, hogy fordítani tudott az egyik csapat. Ezt ugye az egyik csapat, ezt érdemes két felé vennünk. Lehet, hogy a hazai csapat tudott fordítani, lehet, hogy a vendégcsapat tudott fordítani. Először foglalkozunk azzal az esettel, mi van, hogyha a hazai csapat tudott fordítani. Tehát, ha egy olyan meccsről van szó, ahol a hazai fél, tehát a félidős eredménye a hazai csapatnak, az még rosszabb volt, mint a vendégnek a félidős eredménye. Viszont a meccs végére fordítani tudott, tehát a hazai vége az már nagyobb, mint a vendég vége,
Én itt azt hiszem, hogy használok zárójelet a feltételek között azért, hogy tudjak sortörést alkalmazni, mert nagyon hosszú nekem ez a sor. Mondjuk itt. Tehát így jobban áttekinthető. Ha a hazai félidős eredmény kisebb, mint a vendég félidős eredménye, és a hazai végeredmény már nagyobb, mint a vendég végeredménye, akkor ez egy jó meccs, beillik a leírásba, akkor ki kell írnunk azt, hogy melyik fordulóban volt ez a meccs, és ki nyerte a meccset. A feladat nem kér különösebb formázást, azért, hogy elegánsak legyünk, írjunk egész mondatokat. Mondjuk azt, hogy a valahanyadik fordulóban a valamilyen csapat fordítani tudott. Oké, és akkor helyettesítsük be a megfelelő adatokat, tehát hanyadik fordulóról van szó, azt tartalmazza a meccsnek, ja, ezt itt meg is van, a meccsnek a forduló nevezetű kulcsa, és hogy melyik csapatról van szó, itt ugye azt vettük alapul, hogyha a hazai csapat tudott fordítani, tehát akkor a hazai csapatnak a nevét szeretnénk oda kiíratni. Futtassuk le a programot, és látjuk, hogy találtunk a 7. fordulóban a bogarak csapat fordítani tudott. Itt hiányzik nekem egy szó, egy névelő, és mivel mindegyik csapat úgy látom, hogy ilyen többes számban van, ezért mondhatjuk azt is, hogy a csapatot kivesszük, és azt mondjuk, hogy fordítani tud. Hopp, fordítani tudtak. És akkor egy kicsit rövidebben megoldjuk a dolgot. A 7. fordulóban a bogarak fordítani tudtak. Jó, és akkor rakjunk egy pontot a mondat végére. Tehát úgy tűnik, hogy egy hazai csapat volt, aki fordítani tudott, hogyha fél időben még vesztésre állt. De ne felejtsük el vizsgálni a vendégcsapatokat sem. Tehát tulajdonképpen ez nagyon hasonló, csak a relációs elejében éppen ellenkező feltételre van szükségünk. Hogyha ez a fenti feltétel nem igaz, akkor még azt vizsgáljuk meg egy másik meccs esetében, tehát egy else-if ágon fogok tovább menni, és ugyanezt fogom ide másolni mögé, mint ami fölötte van, és majd megfordítom egy rációs elkát. Tehát, hogyha a fenti nem igaz, de az viszont igaz, hogy a hazai csapatnak a félidős eredménye jobb volt, mint a vendégcsapat félidős eredménye, de kisebb már, mint a vendégnek a végeredménye, akkor printeljük azt ki, hogy a bizonyos fordulóban a valamilyen csapat fordítani tudott, de akkor ez bizony nem a vendégcsapat, vagy nem a hazai csapat, hanem ez a vendégcsapat lesz, aki ilyenkor győzedelmeskedett, ezért őket írjuk ki. Ennek az elágazásnak az ágára nem írunk semmit, azt nem is hozzuk létre, hiszen hogyha a fenti feltételek közül egyik sem igaz, a fenti két feltétel közül egyik sem igaz, akkor az adott meccsen nem szeretnék semmit csinálni, tovább ugrani szeretnék a következő meccsre. Futtassuk le, hogy itt találunk-e többet. Úgy tűnik igen, tehát a bogarakon kívül a jelmezesek, az ilyettek, a kedvesek és a lelkesek is tudtak fordítani más-más fordulókban. Nagyon úgy tűnik, hogy akkor a feladat 3-mal, harmadik feladattal készen is vagyunk. A 4. feladatban be kell kérnünk a felhasználótól egy csapatnevet, és el kell tárolnunk. Mivel ezt a csapatnevet fel kell majd használnunk a következő 2 feladatban. Jó, hát ez nem tűnik olyan vészesnek. Tehát mivel ezt a felhasználó által bevitt csapatnevet fel kell használnom később, ezért a főprogramban szeretném, hogy valamilyen változóba belekerüljön. Hát praktikusan csapatnévnek fogom hívni ezt a változót. És akkor azt szeretném, hogy ezt a feladat 4 nevű függvény gondoskodjon arról,
hogy a csapatnév az létrejöjjön, tehát bekérjük a felhasználótól, hogy utána a főprogramban a csapatnév változóba tudjuk használni, tudjuk később olvasni. Jó, tehát akkor a feladat 4 nevű függvény, ez is olyan lesz, mint az első, vagyis vissza kell, hogy térjen valamilyen értékkel. Hát, ugye csinálhatjuk azt, hogy itt is felveszek egy külön változó csapatnév egyenlő input blablabla, bla, bla, és utána visszaadom a csapatnevet, de hát ezt meg tudjuk talán oldani egy sorban is, tehát azt mondjuk, hogy amit ide beír a felhasználó, azt akarjuk visszaküldeni a főprogramba, tehát kérek egy csapatnevet. Mivel névről van szó, itt típuskonverzióval nem kell foglalkoznunk, tehát amit beír szövegként, az lehet szöveg. Mivel kiírunk a képernyőre, azért azt ne felejtsük el, hogy írjuk ki a feladatnak a sorszámát is. Jó, és akkor itt a 3-as feladatot kikommentelem, erre most nincsen szükségem, megnézem, hogy a 4-es feladatban sikerül-e lefuttatnom a 4-es feladatot. Kérek egy csapatnevet, mondjuk legyen agarak. Nem történik semmi látszólag. Ugye itt kipróbálhatjuk azt, hogy sikerült-e bekérnünk a csapatnevet, hogyha kiprinteljük itt a főprogramban, de hát valószínűleg ez nem fog problémát okozni, most legyenek a lelkesek. És akkor megkaptuk, hogy tényleg a lelkesek bekerült a csapatnév nevű változóba. Remek, 4. feladattal készen vagyunk. Mit tartogat számunkra az 5. feladat? Határozza meg, majd írja ki, hogy az adott csapat összesen hány gólt lőtt, és hány gólt kapott. Például lőtt 23, kapott 12. No, szokásos köröket akkor megcsinálom, létrehozom a feladat 5-öt, létrehozom függvény formájában is, kimásom a feladat 3-ból, vagy igazából bármelyikből, amelyik szimpatikus, a függvénydefiníciót és a kiírását a feladat sorszámának, és akkor elgondolkozom rajta, hogy mégis mi legyen. Tehát ki kell írnom azt, hogy hányat lőtt és hányat kapott egy adott csapat, akit beírt a felhasználó. Megint elkezdhetjük akár a végéről is, tehát azt kell kiprintelnem, hogy mondjuk ugye 23 kapott 12. Ezt kell tudnom kiprintelni, méghozzá úgy, hogy a program helyettesítse be a 23 helyére azt, ahol kiszámolom, mondjuk legyen a lőtt gólok nevű változó, ide fogom én kiszámolni, a kapott pedig legyen a kapott gólok nevű változó. Hopp. Hát megint az a feladatom, hogy akkor végignézzem az összes meccset, és ha a csapatnév a stimmel, tehát vagy a hazai csapat, vagy a vendégcsapat, hiszen nem mondja a feladat, hogy csak a vendégcsapatként, vagy csak a hazai csapatként kapott gólokat kell nekem összeszámolni. Tehát ha a vendégcsapat, vagy ha a hazai csapat az adott csapatnévben is szereplő csapat, akkor kezdjük el számolgatni az ő lőtt és az ő kapott góljait. Itt egy egyszerű összegzést kell akkor alkalmaznunk ezen a meccsek listán, tehát ilyenkor érdemes felvennünk ezeknek a változónak az értékét nullára, kezdeti értékének nullát adni, lőtt góloknak és a kapott góloknak, és ahogy megyek végig a meccseken, úgy fogom ezeknek az értékét növelni, hogyha látok egy olyan meccset, amit nekem fel kell dolgoznom. Tehát ugyancsak ez a végigmegyek a meccsek listáján, minden meccset a meccs nevű változóba helyettesítsünk be, és megint lesz egy feltételem, ugyebár,
Hogyha a hazai csapat az a csapat, akit én keresek, ugye ezt a csapatnév nevű változóban szerepeltetem a főprogramban, itt a függvényem is akkor tudja olvasni az értékét. Tehát a csapatnév az ugyanaz, mint a hazai csapat. Hát itt most talán kifért így könnyen egy sorba. Akkor azt kell csinálnom, hogy a lőtt gólok számát növelni annyival, amennyi gólt rúgott az a csapat. Mennyi gólt rúgott, azt a végeredményben tároljuk, tehát a hazai vége a meccsen belül. Tehát akkor a lőtt gólok azok növekedjenek, legyen annyi, amennyi volt, plusz még adjuk hozzá az aktuális meccsnek a végeredményét a hazai csapat szempontjából. Ezt gyorsabban úgy is leírhatnám, hogy plusz egyenlő, ha növelni akarom az értékét valamennyivel, akkor a plusz egyenlő alkalmazásával nem kell még egyszer leírnom a lőtt gólokat. De hasonlóan a 3-as feladathoz az is előfordulhat, hogy vendégcsapatként játszott az adott meccsen, és akkor a lőtt góljait nem a hazai csapat végeredményével kell növelni, hanem a vendég csapat végeredményével. És ne felejtsük el, persze, hogy a kapott gólokat is figyelnem kell. Tehát a kapott gólok, az pedig ugye annyival növekszik, amit az ellenfél lőtt be. Tehát jelen esetben a vendég csapatéval növekszik, hogyha hazai csapatról beszélünk, ha pedig a vendégcsapatról beszélünk, akkor a hazai csapat góljaival növekszik a végeredmény. Tehát ez is nagyon tükörképe egymásnak ez a két elágazás. Ez az elágazásnak a két útja. Ha hazai csapat volt, akkor ilyen módon növelem a lőtt gólok és a kapott gólok számát. Ha vendégcsapat volt, akkor pedig pont fordítva növelem a kapott gólok és lőtt gólok számát. Jó, mire ez a cikluson véget ér, megvizsgáltam ugye minden egyes meccset, és hogyha a csapat az szerepelt a meccsen, akit én keresek, akkor megnöveltem a gólok számát, így mire ez a cikluson véget ér, és kezdődik a print parancs, addig a lőtt gólok és a kapott gólok felvették a megfelelő értéket. Hát próbáljuk akkor ki, hogy működik-e. Azt mondtuk, hogy van olyan, hogy lelkesek, és akkor 13-at lőtt, és 21-et kapott. 6. feladatban azt kell meghatároznunk, hogy az a csapat, akivel eddig is dolgoztunk, vagyis akit a 4-es feladatban bekértünk a felhasználótól, ez a csapat, ez melyik fordulóban kapott ki hazai pályán először. Ha nem kapott ki, akkor ki kell írnunk, hogy a csapat otthon veretlen maradt. Nagyon fontos kitétel, hogy melyik fordulóban kapott ki először. Ha megnézzük a meccs TXT-t, akkor láthatjuk, hogy itt a fordulók teljesen össze-vissza vannak, 14. után 5., 4., 8. Vagyis nem mondhatjuk azt, hogy ha mondjuk az ilyettekkel dolgozunk, végigmegyünk a listán, keressük az ilyetteket, mikor kapott ki először otthon, és látjuk azt, hogy itt bizony kikaptak, mert 0-2 az eredmény. Nem biztos, hogy ez a legelső a szezonban. Tehát itt látszik, hogy ez a 4. fordulóban történt, mondjuk a következő meccs az a 8. De hát ezt így nem lehetünk benne teljesen biztosak, hogy az ilyettek azok nem kaptak ki korábban valamikor itt a tavaszi szezonban. Tehát ahhoz, hogy biztosak lehessünk abban, hogy az első találatunk a helyes, hogyha lesz találatunk egyáltalán persze, tehát hogy az a legkorábbi forduló, ahhoz, hogy biztosak lehessünk, először a meccsek listát nekünk sorba kell rakni a forduló sorszáma szerinti növekvő sorrendbe. Hogyha úgy lenne meg a listám,
hogy növekvő sorszámok vannak a fordulók szerint, akkor biztos lehetek benne, hogyha találok egy jó mérkőzést, vagyis egy olyan meccset, amikor a csapat, akit bekértünk a felhasználótól, hazai pályán kikapott, találunk egy ilyen meccset, akkor biztosak lehetünk benne, hogy ez a legelső volt a szezonban, hiszen a fordulók szerint sorba rendeztük a meccseket. Tehát akkor a legelső dolgunk itt a 6-os feladatnál, hogy sorba rendezzük a meccseket a fordulók szerint, és akkor utána már egy egyszerű kereséssel megtudjuk, hogy mikor volt ez a legelső vereség, vagy pedig azt is megtudjuk, hogy nem volt ilyen vereség, hogyha hazai pályán veretlen maradt az adott csapat. Jó? Tehát kezdjük el a szokásos dolgokkal, hozzunk létre egy új függvényt a 6. feladatnak. Itt hozzuk létre a függvényt, írjuk át, hogy 6. feladatot akarunk, a függvényt meghívtuk lent az imént. Az 5. feladatra ilyenkor akkor nem is lesz szükségünk, és akkor dolgozunk a 6. feladattal. Hogyan tudnánk a meccsek listát a fordulók szerint sorba rendezni? Ugye ez itt a nagy kérdésünk. Azt tudjuk, hogy van egy listánk, amiben vannak különféle mondjuk számok, akár ugyanolyan számok is, ez egy lista tele számokkal, akkor ezt egyszerűen a sorted függvény sorba tudja nekünk rendezni, és létrehoz egy listát az eredeti lista elemeiből, csak sorba rendezi őket, látjuk, hogy az egyenlő értékek egymás mellé kerülnek, és utána pedig jönnek az emelkedőek. No, tehát valami ilyesmire lenne nekünk is szükségünk, csak ugye az a nehézség, hogy nekünk nem egy egyszerű számokból álló listánk van, hanem egy olyan listánk van, amelyben szótárak vannak, és a szótárnak egy-egy bejegyzése alapján kéne nekünk a lista elemeit rendezni. Ha kipróbálnánk egyszerűen, hogy most tudjuk-e rendezni a meccsek nevű listánkat, és mondjuk ki akarom printelni ennek az eredményét. Ja, a 4. feladat az benne maradt. Nem direkt, igen. Tehát akkor kiadja azt, a hibát, hogy ő bizony szótárat szótárral nem tud összehasonlítani, mi alapján rendezze őket. Az egyik szótár jobb szótár, mint a másik, főleg ezek a szótárak is ugyanannyi bejegyzésből is állnak, de ez teljesen lényegtelen, hiszen a szótárakat nem tudunk egymáshoz képest rendezni. Tehát a sorted függvénynek szüksége lenne egy kis segítségre, hogy mégis a meccseknek az egyes elemeit mi alapján rendezze sorba. A sortednak van egy olyan argumentuma, hogy ki, ezzel megadhatunk egy függvénynevet, beadhatunk a sortednak egy függvénynevet, és ezt a függvényt fogja alkalmazni mindegyik elemre, a lista mindegyik elemére, és amit a függvény visszaad, az alapján rendezi sorba az adott elemet. Mindjárt látjuk, hogy mire gondolok. Mondjuk ezt a függvényt, ugye itt csak arról van szó, hogy egy meccs szótárból ki kell keresnem a fordulónak a sorszámát. Úgyhogy hívjuk ezt a függvényt mondjuk fordulótnak, és külön akár a def feladat 6 fölött, akár a def feladat 6-ban létrehozom ezt a fordulót függvényt. Ugye ő meg fogja kapni automatikusan a sorted függvénytől az adott elemet, ami ugye egy meccs lesz, hiszen a meccsek listában meccsek vannak. Tehát én meccsként fogok rá hivatkozni, és azt mondom, hogy ez a sorted függvény ez semmi más ne csináljon, csak adja vissza a fordulót függvény, semmi más ne csináljon, csak adja vissza az adott meccshez tartozó fordulót. És az egy szám lesz, tehát ilyen formán az adott meccset a forduló száma alapján reméljük a sorted már sorba tudja rendezni. Megadjuk ismét a lelkesek csapatnevet, bár ez még ugye semmire se jó, és akkor látjuk, hogy most már nem adott hiba üzenetet, hanem lefutott a feladat 6 nevű függvényünk. Kicsit görgessünk a tetejére, hogy lássuk, hogy mi történik ott az elején. Jó hosszú a lista, itt vagyok. És akkor látom, hogy itt a forduló, az tényleg egy is, itt is egy a forduló, itt is egy a forduló. És szépen lassan növekszik a forduló. Itt már 2.
4, látjuk 5. Tehát a fordulók szerint sorba rakta a meccseket. Jó, és akkor nevezzük el ezt mondjuk meccsek rendezetnek. Ebben a változóban fogom tárolni. És akkor, hogyha megvan ez a listám, akkor most már elkezdhetek rajta végigmenni. És elkezdhetem figyelni azt, hogy az én kis csapatom mikor kapott ki hazai pályán. Tehát az 5-ös feladathoz hasonlóan, hogyha a hazai csapat neve az adott meccsen megegyezik az én csapatnevemmel, akkor biztos lehetek benne, hogy ez az első olyan forduló, amikor kikapott, tehát az a feladat, hogy tehát hogyha megegyezik a csapat nevével, és kikapott, ezt ne felejtsük el, itt én megint, hogy új sorba tudjam írni, használok zárójeleket, az if után a feltétel megadásakor, tehát ha az én csapatom játszott, ez rendben van, és az adott meccsen a hazai végeredmény az sajnos kisebb lett, mint a vendég végeredmény, remek, tehát akkor vagyok egy olyan meccsnél, ami megfelel a feltételeknek, akkor írjuk ki, hogy a valahanyadik fordulóban valamilyen csapattól kikapott. Tehát azzal megvagyunk, hogy végigmentünk a meccseken, ha találtunk egy ilyen meccset, amikor a hazai csapatként kikapott a mi csapatunk, akkor kiírjuk ezt az eredményt. Ugye ebben az esetben már fölösleges tovább mennünk a meccsek listáján, megkaptuk, amit akartunk, megkaptuk az első olyan meccset, amikor a mi csapatunk kikapott, tehát nem szükséges folytatnunk a külső ciklust, ezért a break parancsal kitörünk belőle, hogy tovább ne fussanak a meccsek fölöslegesen. Viszont arra is fel kell készülnünk, hogy mi van, hogyha ez a for ciklus úgy fut le, hogy soha nem lép bele ebbe az ágba, mert nincs egy olyan meccs sem, amikor hazai csapatként a mi csapatunk kikapott volna. Erre két megoldást is használhatunk. Egyrészt valahogy előhetjük itt, felvettünk egy segédváltozót. Azt mondhatjuk, hogy volt ilyen, az először legyen hamis, és ha találunk egy ilyen meccset, akkor állítsuk át igazra. És miután lefutott a ciklusunk, vizsgáljuk meg, hogy volt-e ilyen meccs. Ha volt ilyen, az marad hamis. Rövidebben ugye nem volt ilyen, akkor írjuk ki. Hopp, írjuk ki, hogy mit írjunk ki. A csapat veretlen maradt. Otthon. Jó, ezt is csinálhatjuk. Nézzük meg, sikerül-e. Lelkesek. Hopp. Ugye elfelejtettük megadni, hogy mit akarunk beértesíteni ide. Tehát, ugye melyik fordulóban, az a meccs forduló, adott meccsnek a forduló mezőjében lesz. És az, hogy kik verték meg, az pedig a vendégcsapat lesz nyilván. Van itt valahol vendégcsapat? Van itt egy vendégcsapat. De úgy tűnik, hogy lesz, hogy megverték a lelkeseket, nézzük meg.
akkor lelkesek. 6. fordulóban csikosak megverték a lelkeseket. Hát szomorú. És akkor nézzük meg kit ajánlott a feladat. A bogarakat. Bogarak. A csapat otthon veretlen maradt. Szuper. Tehát ugye ő soha nem teljesült ez a feltétel, ezért a volt ilyen, az soha nem állt át igazra, maradt hamis, mint amilyen a ciklus elején volt, és ezért tudtuk azt, hogy nem volt ilyen esemény, amikor nem volt ilyen meccs, amikor kikaptak volna otthon. Mivel ez gyakran előfordul, ez a fajta struktúra, hogy mást kell csinálnom akkor, hogyha egy cikluson megszakad váratlanul, és más kell csinálnom akkor, hogyha egy cikluson végigmegy szépen, ezért van ennek egy beépített, gyorsabb megoldása is. Azt mondom, hogy a for után nyitok egy elzágat. És ez adja meg, amit ide írok az elzágon belül egy for ciklus után, ez csak akkor fog lefutni, hogyha a for ciklusom úgy ért véget, hogy természetes módon nem breakkel szakadt meg, hanem egyszerűen végére értünk a listának, a meccsek rendezett listának a végére értünk, akkor az else ágon fut tovább a ciklusom. Hogyha breakkel szakad meg, akkor az else ágba nem megyünk bele, és ilyenkor a printelés se történik meg. Tehát most azt várjuk, hogy ide átalakítottuk a kódot, hogy ugyanúgy működjön, tehát a lelkesekre kiadja a csikosak megvertéket, viszont a bogarakra kiadja azt, hogy a csapat otthon veretlen maradt. Jó, de a segédváltozóval egyszerűbbnek tűnik megoldani, természetesen úgyis nagyon jó. Akkor figyelnem kell azt. Ja igen, ebben az esetben természetesen erre nincs is szükségem. De hogy segédváltozót is nyugodtan használhatunk. Oké, akkor készen vagyunk a 6. feladattal. A következő 7. feladatban a statisztikát kell készítenünk, azt beírni egy külön fájlba, a stat.txt-be, amelyben megnézzük, hogy az egyes eredményekből, mint például 2-1-4-0-2-0, hány született ebben a tavaszi szezonban. Annyi kis nehezítés van még, hogy a 4-2-2-4-et nem különbözőnek, hanem ugyanannak az eredménynek kell tekinteni, méghozzá úgy, hogy a nagyobb számot előre írom. Tehát ha van egy 4-2-es meg egy 2-4-es meccs is, akkor 2 darab 4-2-es meccsem van. Erre a mintára kell megcsinálnom. Végig kéne mennem az összes meccsem, megnézni, hogy az adott meccs melyik ilyen végeredményne bepasszol be, és ezt valahogyan nyomon követni. Talán az lenne a legjobb, hogyha végére elkészülne nekem egy olyan szótáram, valami ilyesmit várnék el a végére, írjuk is meg egyből írjuk is meg egyből a kis függvényünket, ugye itt nem kell printelni. Hiszen nem írunk semmit a képernyőre. Tehát a végén valami olyasmit szeretnék, mondjuk ha hívjuk ezt a statnak itt azt a változót, amiben én gyűjtögetem az egyes eredményeket, valami ilyesmit el tudnék képzelni, hogy összeálljon egy ilyen szótárom, ahol az egyes előforduló végeredmények, mondjuk a 4-2, akár ilyen szöveges formában, ott van mondjuk, hogy ebből van 5, és akkor így tovább, mondjuk 2-1-ből lett 4. 2-2-ből pedig 7. Tehát valami ilyesmi szótárat kéne összeállítani, mert hogyha összeállt egy ilyen szótárunk, akkor nyilván ezt nagyon könnyen ki tudjuk írni egy fájlba, a szótár kulcsa és a kulcshoz tartozó bejegyzés alapján. Jó. Hogyan állítunk össze egy ilyen szótárat? Hát végig kéne mennünk a meccseken, és minden egyes meccsnél megvizsgálni, hogy a szótár milyen bejegyzéséhez passzol ő, ha egyáltalán van már ilyen bejegyzés.
Ha van már ilyen bejegyzés, akkor nyilván az adott bejegyzésnek a számértékét érdemes növelni 1-jel, hiszen akkor ez a meccs is oda tartozik. Ha nincs ilyen bejegyzés még, akkor pedig érdemes létrehozni egy ilyen bejegyzést, hiszen lám van mégis ilyen meccs, aminek ez lett az eredménye. Tehát ha még nem volt 2-2, mondjuk most találtunk egy 2-2-t, akkor pedig azt szeretnénk, hogy a stat szótárban a 2-2 bejegyzés létrejön, és kapjon egyből is egy 1-es kezdőértéket. Jó, tehát akkor először is ezt a stat szótárat még üresen felveszem, és elkezdek végigmenni szokásosan a meccseimen, és megvizsgálom minden egyes meccsnél a végeredményt. Ugye, mivel ebben a formátumban kell használni, ezért egy kis külön átalakítást kell rajta végeznem, és azt kell mondanom, hogy a nagyobbat kell, hogy előre rakjam. Tehát valami olyasmit szeretnék, megvizsgáljam a végeredményét a hazai csapatnak, meg a végeredményét a vendégcsapatnak, amelyik nagyobb, azt előre rakom, húzok mellé egy kötőjelet, és a kisebbet pedig mögé rakom. Hát, csinálhatjuk egy egyszerű elágazással is, ugye csinálhatnánk azt is, hogy sorba rendezzük ezt a két számot, talán mivel csak két számról van szó, ezért az elágazás egyszerűbbnek tűnik. Tehát azt mondom, hogyha a meccsnek a hazai vége nagyobb, mint a vendégvége. Itt a sónás helyett kötőjelet írtam. Akkor ugye valahogyan úgy fog összeállni a végeredményem, hogy a meccs hazai vége, és a meccs vendégvége. Tehát a vége az meccs hazai vége és a meccs vendégvége. Ugye közé kötőjelet kell majd tennem. Hát ahogy ezt szépen meg tudjam csinálni, ezt is formattal fogom, tehát ide írok először is egy nullát. Az egészet persze idézőjelek közé kell tennem, és a format metódusba berakom a hazai végét, és a meccs vége helyett, meccs vendég vége helyett pedig ott lesz az egyesem. Hopp, most elmentem valahol messzire. Az egyesem, és a kettő között azt hiszem nem is kell rakni szó közt, tehát mint mondjuk 4-2 meccs hazai vége, és a meccs vendég vége kell, hogy szerepeljen. Tehát akkor így fog kinézni a végeredményem a statisztika szempontjából. Ha ez nem igaz a fenti, akkor viszont pont fordítva kell, hogy szerepeljen. Tehát akkor ezt a kettőt meg kell cseréljem, hogy a vendég vége az előre kerül, és később jön a hazai vége. Itt nem csak az a két eset lehet, hogy nyertek és vesztettek, tehát a hazai vége nem csak nagyobb lehet, vagy nem csak kisebb lehet, mint a vendég vége, hanem lehet egyenlő is. És akkor ugyanúgy nyilván az elzákba kerülünk bele, de nem probléma, mert hogyha egyenlő a kettő, akkor igazából tök mindegy, hogy milyen sorrendben rakom egymás mellé, tehát akkor mind a kettő megfelelő lenne, most akkor a vendég kerül előre, hogyha a vendég és a hazai végeredmény egyenlő volt. Jó, tehát így megtudtam akkor, hogy az adott meccsnek mi a végeredménye. És akkor azt kéne megvizsgálnom, hogy az adott szótárban, a statisztika szótárban van-e már vajon ilyen bejegyzés, ami ugyanezt a végeredményt tartalmazza. Mert hogyha van ilyen bejegyzés az adott szótárban, ugye egyszerű innál végein stattal meg tudom vizsgálni, hogy van-e már egy ilyen bejegyzés a szótárban, egy ilyen kulcs szerepel-e már benne, akkor, ha már szerepel benne, akkor a statnak ezt a kulcsát, hoz tartozó értéket, azt növeljük meg 1-jel, hiszen akkor ez a meccs is olyan, mint amit a statisztikában már szerepel, csak egy kisebb számmal, tehát akkor ezt a meccset is hozzá kell számolni. Viszont, ha még nem szerepel benne,
akkor ugye nem tudjuk növelgetni az értékét, hiszen még nem létezik, akkor létre kell hozni. Akkor azt kell mondani, hogy jöjjön létre, tehát a statnak legyen egy ilyen kulcsa, és ahhoz a kulcshoz tartozzon kezdetben az egy bejegyzés, hiszen az egy érték, hiszen akkor most találtunk éppen egy ilyen meccset, eddig egy ilyen meccs volt. Jó, tehát ha lefut ez a for ciklusom, akkor minden egyes meccset megvizsgáltam, vagy beraktam a statisztikába egy új kulcs alá, vagy egy meglevő kulcs értékét növeltem a meccs miatt egyel. Tehát le is tudjuk ellenőrizni, hogy a végén akkor összeállt ez a statisztikánk, ha így egy print parancsot nyomunk. Hopp, még a negyedik feladatban mindig csapatnevet akar kérni, nem baj. De látszik, hogy összeállt valamilyen szótárunk, 3-0 az 3 volt, 0-0-7 volt, 5-1 az csak 1 volt, 1-0 az 26 volt. Jó, hát úgy tűnik, hogy akkor működik ez a kis függvényünk a feladat 7-ben. Most itt ezt is ki is kommentelem a csapatnevet, mert most nem kell. Viszont nem így ki kell írnunk a képernyőre, főleg nem ilyen szótárformába, hanem ki kell írnunk egy fájlba. Tehát a szokásos módon tudjuk akkor belerakni egy fájlba, felveszek egy változónevet, azt mondom, hogy akarok létrehozni egy fájlt, aminek az legyen a neve, hogy stat.txt, viszont őt nem olvasni akarom, hanem írni, tehát W-t írok bele. Nem felejtem el bezárni a fájlt, úgyhogy le is írom egyből az open után a close parancsot is, és a kettő között pedig tudok írni, tehát a fájlhoz írjuk hozzá a statisztikát, hát gondolom soronként kéne írni, úgyhogy talán az a legjobb, hogyha végigmegyünk a szótáramon. Azt mondjuk, hogy for, ugye, hogyha egy szótáron akarunk egy for ciklusra végigmenni, akkor mindig automatikusan a szótárnak a kulcsaim megy végig. Ezt a kulcsot én most a vége nevű változóba szeretném elmenteni. Amikor a szótárat létrehoztam, akkor is ezt a változót használtam, úgyhogy ez most kézenfekvőnek tűnik. Bocsánat, for vége in stat, tehát így végig megy a statisztika szótárom kulcsonként, és akkor azt szeretnénk, hogy írjuk be a fájlba a végeredményt, és puskázok a formátum miatt, ugye utána kell egy kettős pont, és az, hogy valahány darab. Tehát akkor lehet, hogy jobb, hogyha itt is a formatot használjuk. Ugye mondjuk azt, hogy legyen valami ilyesmi, csak a 2-1 helyett legyen a vége változó értéke, és a 18 helyett pedig legyen a stat kulcs, stat szótárban a vége kulcshoz tartozó érték. És azért, hogy szép új sorokban kezdődjenek, még egy sortűréselet rakjunk a végére. Hogyha ezt lefuttatjuk, akkor kapunk egy szintaxhibát, de ezt egy kettős ponttal meg tudjuk. Talán hiányzik egy zárójel a végéről, mert a formatot bezártam, de a write-ot nem. Igen. És akkor lefutott a programunk, látszólag ugye nem történt semmi, de ha belemegyünk a megoldás mappába, akkor létrehozta nekünk a stat fájlt, és kiírta szépen a statisztikát. Szuper. Akkor az összes feladattal elkészültünk. Ne felejtsük el itt a kommentelést megszüntetni. Ugye a print az maradjon kikommentelve, mert nem akarjuk a listát kirakni a képernyőre, viszont a függvényeket, azokat szeretnénk szépen meghívni, ha már egyszer elkészítettük őket. Ezzel meg is vagyunk. És akkor befejeztük a feladatot. Remélem hasznosnak bizonyult. Cső!